klasszikus autó témában az első gondolatunk lehet egy 1002-es Lada, egy 1003-as Dacia, Moszkvics, Warburg, esetleg Skoda 1100. Ezek voltak a mi gyerekkorunk klasszikus vagy retro autói. Ezzel szemben kicsivel nyugatabbra az autógyártás a fénykorát élte. Amíg nálunk az autók nem voltak túl kifinomultak, megbízhatóak, de még kényelmesek sem, ehhez képest nyugaton a gyártók között egy egészséges verseny volt, mindenki azon dolgozott, hogy kényelmesebb, csendesebb, biztonságosabb és megbízhatóbb autót gyártson, és aztán jöttek a 2000-es évek, ahol már a könyvelők döntöttek el mindent, nem a mérnökök, viszont ez az autó még mondhatni annak a korszaknak egy darabja, ahol a tervezett elavulás még nem létezett. Így ebben az autóban tényleg megtapasztalhatjuk azt, hogy mit jelent a kényelem, mit jelent, amikor fő szempont az, hogy az utas soha ne érezze azt, hogy az ő autóján valamit sporoltak, az anyaghasználat, az összeszerelés minősége, minden arról tanúskodik. Látjátok itt ezen a példányon is, ami mondjuk nagyon jó állapotban van, hogy ezeket az autókat állapotra meg lehetett őrizni akár 20-30 évre is simmán. Szép lassan kezdett felfele kúszni az áruk, az utóbbi időben 9-10 ezer euró körül vannak ezek a példányok, 2,5 millió darabot gyártottak összesen a W124-ből, ebbe beletartoznak a szedánok és a kabriók is, valamint a limuzin változatai is. Ez konkrétan itt mellettem egy 1992-es W124-es kupé, 230 CE plakettet kapunk hátul, amiből tudjuk azt, hogy egy 2.3-as benzinmotor van benne, a híres Cargetronic befecskendező rendszerrel, és az igazság az, hogy előttem annyival okosabb, jobb műszaki tudással és több információval rendelkező ember tesztelte el ezt az autót, hogy én úgy döntöttem, hogy a múltját hagyjuk. Erről nagyon-nagyon jó teszteket kaptok. Műszakilag is Speedzone-on, hogyha a Göbi tesztjét megnézitek, akkor én annál többet nem tudok nektek mondani, ez biztos. Megemlíthetném a Multilink futóművet, ugye, ami korának legjobb futóműve volt, és a mai napig azt lehet mondani, hogy nem megszégyeníti, de megszorongatja a prémium autókat is. Nagyon sok érdekesség fűződik magához a modellhez, például az 500-as változatához, ami tulajdonképpen nem is a Mercedes, hanem a Porsche gyártott. Miért? A Porsche a 90-es évek elején a csőd szélén állt. Nem ment az eladás. Erre feljött a Mercedes, aki azt mondta, hogy neki egy 5 literes V8-at bele kell építeni valahogy ebbe a kaszniba. Megvolt már az AMG divízió a Mercedesnél, azt hiszem 1969 óta, és ugye a 90-es években vagyunk, de nem tudták megoldani. A Porsche el is vállalta, a mérnökök szépen betervezték, belepréselték az 5 literes motort egy ekkora motortérbe, amiben addig 2.2-es, 2.5-ös dízelek fértek bele maximum. Mindennek az volt az eredménye, hogy az autó szélesebb lett. Egyszerűen túl széles volt ahhoz, hogy a gyártósoron tudják gyártani, így az építéssel és a gyártással is a Porsche-t bízták meg, ami kihúzta őket akkor az anyagi csődből. Én úgy gondolom, hogy a Mercedes sem véletlenül kérte fel a Porsche-t. Amint ez az 500-as modell megjelent, utána már az AMG divíziója és mindegyik autóba szépen bele tudta tenni a V10-et is és a V8-at is. Tehát a know-how az szerintem egy kicsit jött a Porsche-tól is. A mai videóban megnézzük ezt az autót kívülről, belülről, de ami a legfontosabb, a vezetési élménye, ami pont amiatt, hogy még egy olyan korszakból származik, ahol az elektronika nem bolondított meg mindent, sokkal őszintébb tud lenni, jó a gázreakció, jó a futómű, stabil az autó, mégis kényelmes, puha, de mielőtt belemennénk a részletekbe, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, még nem tettétek, valamint nyomjátok meg a kis csengőt is, így értesítéseket is kaptok a telefonotokra, és semmiről sem maradtok le a jövőbe. Hadd kezdjem azzal, hogy megköszönjem Ács Istvánnak, aki ideadta nekem ezt az autót a videó erejéig, de ha szeretnétek egy ilyen W124-es Mercit, vagy bármilyen más használt autót, ami ellenőrzött múlttal van és garanciával, akkor gyertek a Renault Selection márka független használt autó hálózatba, Székelyudvarhelyen a Betlenfalvi út 298 szám alá, ahol több mint 200 autó van stockon, de rendelésre bármit be tudnak szerezni. Mondtam, hogy a múltjáról sokat nem fogok beszélni, 84-től egészen 95-ig gyártották, több mint 2,5 millió darabot adtak el összesen, úgyhogy nem annyira ritka, mint ahogy mi elgondoljuk, viszont maga ez a kupé változat és ilyen állapotban ritkaságszámban megy,
Lehet sokat találni a nagyobb motorosokból is, ugye az 500-asból, de lehet találni 320-ast, 2.2-est. Ez a 2.3-as motor nem annyira kedvelt a már említett K-Jetronic befecskendezés miatt, ami egy kezdetleges befecskendező rendszer, mechanikus dolog, nagyon kevesen értenek hozzá, és aki ért hozzá is olyan szinten borsós áron csinálja meg. A vízalapú festék sajnos csak abban az esetben védte meg az autót, hogyha garázsban vagy fedél alatt volt tartva. Esetünkben ez az autó nem rohadt egyáltalán, rozsdafor sehol nincs rajta, karosszériára szinte nullát kellett költeni, nullát kellett foglalkozni vele. Tudomásom szerint, ami nem eredeti rajta, az a két hátsó lámpa, ez az 500-asról van, ez a 4 darab alufejni, de szerintem tökéletesen passzol. Ugyanaz az éra, ugyanaz a modell, a másik motoros verzióhoz volt jó, viszont egyből látszik, hogy ez nem egy 500-as, mivel nincsenek kiszélesítve a kerékjárati ívek. De szemre gyönyörű ez a kupéforma, hosszú motorháztető. Így, ahogy ránézek az autóra, maga a vezető az teljesen középen ül, az autónak a középpontján. Több mint 2,7 méteres a tengelytávunk, de én azt mondom, hogy szépen járjuk körbe, és úgy nézzük meg, hogy mit mutat a matek. Kezdjük az első lámpákkal. Ezek eredeti Hella lámpák, a közismert Mercedes jelezem még megvolt, szerintem ezt nagyon-nagyon kár volt, elhagyják. Amúgy egy nagyon clean motorháztetőt kapunk, és felnyitott motorháztetővel nekem nagyon jaguáros is, volvós is, nagy kocka lámpáj miatt. Nézzétek meg itt milyen szép ez a rész itt a kerék és az ajtó között. Gyönyörű. Ez teljesen mercis. Az AMG modelleknél is mindig így van egy kis hosszabbítás. Az egész oldalán megfigyelhető az, hogy innen a csíktól lefele, innen ettől a díszcsíktól kapott egy plusz borítást. Ez műanyagból van, így van. És ide szépen ráhajlik ide a kasznyák a kerékjárati ív belsejére. Gyönyörűek a keret nélküli ablakok, ettől egybe van az egész akvárium. Nézzétek csak meg, mennyire szabadságérzést ad az, hogy nincs B-oszlop. Nagyon-nagyon tetszik. És lehúzva is mennyire dögös. Még úgy csinálták meg, hogy ide kibukik az ablak, így egy picit így bemegy mögéje. Kupé ellenére, ugye 4 személyes, ez fontos, nem 5 személyes kupé. Mint látjátok, a gyerekülés jól befér. És nézzétek meg, amit nem tudnak megcsinálni ma, és régen meg tudtak. Tettek egy óriási ajtót, ami tényleg nagy. Itt megnyomva ezt a gombot, előre bukik az ülésünk, és nagy a helyünk, könnyen be tudok szállni. Na nézzétek csak meg. Hopp, egy lépés, és 2 lépés. Nem kell 500 évig ott gondolkozzak, hogy most hogy fogok beülni. Én 1,80 magas vagyok, mégis a mélyítéseknek köszönhetően pont jól befér a lábam. 90-es évek úgy, hogy hamuzónk van hátul, könyöklőnk van. Itt is kaptunk egy kis könyöklőt magunknak, hátsó ablakemelőt. És nézzétek meg, milyen a kilátás innen hátulról. Hát ez szerintem nagyon-nagyon dögös. Tetőablakunk van. De szálljak is ki. Menjünk tovább. Ja, még egy érdekesség a beltérnél is elmondhattam volna, de a könyöklő az üléssel egyben mozog. Mi mondjuk egy új Dusternél. Rég nem láttam ilyet. Ez a hátsó rész, mennyire szép, nézzétek csak meg. Maga ez az egész autó gyönyörű. Gyönyörű. Ha nem lenne, ki kéne találni, úgy mondták régebb az öregek. Hosszú. És ha már itt vagyunk, itt vannak a hátsó lámpák, amiről beszéltem. Pont ilyen az eredeti is, csak fölül azt hiszem, hogy narancssárga. És nézzétek meg, mennyire bordázott, ami a dizájnnak is jót tesz. Viszont ennek külön volt egy funkciója a Mercedesnél. Az pedig az, hogyha alulról dobja fel a mocskot, akkor körülbelül ennél a csíknál megáll, akkor ezt fog világítani, vagy fölülről fordítva. Logikusnak tűnik, viszont mosásnál mindig itt áll meg a por. Innen nyílik a csomagterünk, itt megnyomjuk, aztán innen emeljük. Most jól be vagyok ide pakolva, de 520 literes a csomagterünk egy kupéban. 520 liter. Melyik mai autó tudja ezt? Amelyik kétajtós, őszintén, semmelyik. Mercedes erre mindig figyelt. Van egy szép csomagtartó tárcánk, amit az tulaj tett utólag.
egy kis védőrészünk, és megvan az a plastik réteg, ami alatt megkapjuk a gyári pótkereket, emelőszettel, mindennel. Nézzétek meg, milyen gyönyörű állapotban vannak még ezek a műanyag élvédők is, minden. Természetesen itt a háromszögünk, eredeti gyári. És ez a hang, milyen szépen csukódik le a csomagtérő. Hát eszméletlen, gyönyörűséges. Gyönyörűséges. Megpöccintve a tetőablak, lehúzva egy kicsit az oldalablakok. Mondanám, hogy mennyire arányos, de nem az. Túl hosszú hátul a feneke, nagyon hosszú a motorrész, mégis így tökéletes, a szemünknek tetszik. És ez fontos. Reggelig tudnám nézni, komolyan mondom. Itt ülnék addig, amíg megbolondulok. Gyönyörű. Mindössze 1340 kg az autónk, tehát nem az a durva-durva. De úgy megnéznek vele az úton, hogy tudtak ilyen szép formát csinálni? Mielőtt rátérnénk a beltér érdekességeire, nagyon kíváncsi lennék, hogy neked melyik a kedvenc klasszikus autód. Írd le hozzászólásba azt az autót, amiben van egy olyan megoldás, ami számodra kiverte a biztosítékot szó szerint. Egy érdekes kütyű, gomb, bármilyen funkció, amit nem látunk a mai modern autókban. Köszi szépen! Mielőtt indulnánk és beszélnénk magáról a vezetési élményről, van egy-két dolog, amit itt állva tudok nektek megmutatni. Az első és legfontosabb például az, hogy mikor indítom be az autót, ráadom a kontaktot, és nézzétek meg, a kis gép előhozta nekem a biztonsági övet, így sokkal könnyebben tudom magam bekötni. Ahogy leveszem róla a kontaktot, vagy itt bent bekerül az öv, azonnal húzza is vissza. Van egy pár érdekes gomb is az autóban, itt van egy kis ilyen piktogram, amin egy fejtámla látható, azt ha megnyomom, akkor hátul lecsukja a fejtámlákat. Kézzel kell már visszaállítani, de lecsukja. Biztonság szempontból nem vagyunk túl felszereltek, ide kapunk egyetlen légzsákot, és ide is extraként kérhető volt egy légzsák, viszont ebben nem volt kérve, így van kesztyűtartó. Tároló rekesszel nem vagyunk túlságosan ellátva, egyedül az ajtókba kapunk kis zsebeket, amiben egy feles palack már nem fér bele, pedig már volt akkor is feles palack, de még erre nem gondoltak, pohártartónk sincsen. Itt a könyöklő alatt van egy kis zárható reteszünk, egyes verziókban még telefont is lehetett rendelni extraként, ott ezt a tárolórekeszt megtöltötte a telefon, úgyhogy ezt inkább hagyjuk. De van elektromos tetőablakunk, és a nagy, egybe leengedhető ablakok, a B-oszlop hiánya és a tetőablaknak köszönhetően ez már szinte egy kabrió tényleg, bukókerettel, mondhatjuk így. Húzzuk is szépen vissza. Ha megnyomom a gombot, kinyitja, ha húzom, akkor elcsúsztatja. A klímarendszer az megint egy külön videójáték. Én azt mondtam épp a tulajdonosnak, hogy ezt az amerikai modellekbe szerelték, ezt a gombbal pattogtatós klímát. A lényege az, hogy egyszerre csak vagy az ablakra tudod fújni, vagy magad fele, vagy a lábadra, de olyan nincs, hogy egyszerre bármire tudjuk nyomni, és milyen jó kattognak, hallgassátok meg. Ez a kapcsoló, ez nem romlik el. Nem olyan, mint azok a mai tácsos hülyeségek. Ott nincs pénz kapcsolóra, ennyire egyszerű. 3 sebességünk van, az egyik a lassú, a másik a nagyon gyors, és van egy autó funkciónk is, amikor ő érzékeli azt, hogy mennyire kell nyomja nekünk a levegőt. Jó, tovább haladva kapunk ülésfűtést az autóba, ez is egy rendelhető extra volt, az 5 sebességes kéziváltónak a gombját, amit igencsak megviselt az idő. Picit lennebb kapjuk meg az elektromos ablakemelőket, de itt középen van egy kis joystick, ami elég érdekesnek tűnt, hogy a vezető ne kelljen átnyúljon, vagy kiszálljon átállítani az anyós oldali tükröt, annak tettek ide egy kis elektromos joystickot. Tehát elektromos tükörállításunk van, de csak anyós felől. És kicsivel lennebb van egy pici kapcsolónk, amit ha elhúzok jobbra, akkor egy kicsi emberkét mutat. Persze rájöttünk, hogy ez a gyerekzárnak a kapcsolója, hogy hátul ne tudják lehúzni az ablakot a gyerekek, de eszméletlen, hogy ide tettek egy kicsi emberkét, hogy lássuk, hogy igenis, amiatt van elkapcsolva ez, mert hátul ülnek, és elhúzogathatják az ablakot. Na, hát vannak ilyen-olyan megoldások, de vannak olyanok is, amik az újakban is megtalálható, mint például a kéziféknek a kihúzója. Ez ilyen lehet, mikor teszteltük is, ugyanez a kihúzó volt benne, még szerintem a fogása is ugyanez volt. De ami jó benne, minden egyes anyagon érzed, hogy kemény és tartós. Az ajtók teteje puhított, a műszerfalunk puhított, a kormányunk tökéletesen bőrfogású, ez nem az eredeti kormánya. A többiről beszéljünk vezetés közben.
és a zéróssal ki is lőttem. Milyen vele menni? Hát, igazán szokatlanul kényelmes. Fú! Húzzunk fel minden ablakot. Jó, az zajszigetelésünk, picit túl a hátsó ablaknál hallok valami apró szélzaj, de hogy megy ez a motor? 136 lóerő és 195 Nm 100-zal lazán. Minden gond nélkül, és sokkal kényelmesebben, mint az új autók. 1982 volt, azt hiszem, amikor először a Mercedes bemutatta azt a Multilink futóművet, ami ebben az autóban is megtalálható. Ez több lengőkaros, mint mondtam, erről láttok jobb műszaki bemutatást, de a lényege az az, hogy olyan geometriát tud adni a kerekeknek, hogy kanyarban is stabilan maradnak, mégis puha az autó, kényelmes az autó, és nem esik le az útról. Ez egy nagyon-nagyon precíz, pontos futómű, amit a mai autók, mint már egyszer elmondtam, igencsak irigyelhetnek. Nagyon-nagyon sok autó. Ugyanakkor ebben a verzióban mutatták be először a Formatic 4-kerék meghajtást. Tehát egy olyan autóban ülünk, ami korszakalkotó megoldásokkal próbált előjönni, újat akart mutatni. Sajnos a mai autókban ez már nincs meg. Ugyanazt a műanyagot vesszük mindenhonnan. Lassan eltünedeznek magák a márkák, és az autókat csak kontinensenként tudjuk megkülönböztetni. Ez japán, ez amerikai, ez európai, kész. Na de ne így legyen, de azt látom, hogy e felé tartunk nagyon-nagyon. A kényelem az a végtelenségig eszméletlen. Tehát most, ha a kényelmet nem a vezetéssegédletbe és az elektronikába keressük, vagy azt, hogy a touchscreen hol van, akkor az ergonómia tökéletes. Az ebben található ülések pont a mai és a régi ülések közötti megoldások. Tehát alul rugós, fölül rostos. Az új az csak rostos, a nagyon régi az csak rugós. Ez a kettő között van, és tényleg annyira puha, hogy ilyen, hogy gödör, vagy fekvőrendőr, vagy az átjárók előtt vannak azok a kicsi ilyen recék, amivel jelezi nekünk, hogy ugye fékezni kell, és semmi. Ebben nem érzed meg. Tehát ebbe, ha vakon mész, azt hiszed, hogy egy limuzin, vagy egy Rolls Royce, vagy nem is tudom mi, ezt tudjam nektek hasonlítani, de és ahogy megjön a nyomaték 3500-nál már nagyon szépen megy az autónk, de 5000 fölött jön ki a lóerőnk, a maximális lóerőnk, és az érződik is. Ugyanazzal a lightos gyorsulással megyünk egészen 3000, 4000. Hát a fékünk az nem valami acélos. És most kezd hangja lenni. 4500, és innen már megy. Nagyon szépen megy. Azt a mindenit, a futómű mennyire jó. Fú, a mindenségit. Jó, kicsit visszavévem. Még egyszer. Nem akarsz vele gyorsan menni. Ezt is több tesztben elmondták, de én is tudom tanúsítani ezzel. Nem gyorsan akarsz menni, hanem nyugodtan. Kényelmesen, lazán. Eszed az útat. Puhán limbálózol. De egy pillanatig se érzed azt, hogy ez az autó ez nem lenne stabil. Egy pillanatig se. Végig magabiztos. A jel előttünk, becélozva ugye az út közepét, és megyünk. Nagyon jó. A kormányzás is. Nem az a sportkormány, de direkt, precíz, puha. Áthelyezi a súlypontját és megy. Ennyi. Nagyon jó ez az autó. Komolyan mondom. Eszméletlen jó. Azt a mindenit, a váltónk is. Tökéletesen
tudja a dolgát úgy, ahogy illik. Tényleg semmilyen műszaki gondom nem volt az autóval. Kérdeztem is a tulajtól, hogy valamilyen cselek vannak-e, amit előre tudni kell. Azt mondta, ebben nincs csel, ez ilyen. Működik, megy. Elteszem a könyöklőt, és ez a kormány is olyan, hogy nyugodtan tartja a kezedet, hüvelykujjodnak tökéletes helye van. Mennyi új autóban nem tudják ezt, hogy egy jó kormányt beletegyenek, hogy az embernek kényelmes legyen az útja. Hát itt tudták. Itt tudták, hogy mi a helyzet. És menjünk haza ezen a kacskaringós úton. Nem egy kis autó, úgyhogy ezen a szűkös úton eléggé középre kell tájolni, de csak elférünk vele. Én arra vagyok kíváncsi, hogy viselkedik a kanyarba. Tehát, komolyan mondom, próbáltam az új E-Class-t, ide kattintva azt a tesztet is meg tudjátok nézni, de az se volt jobb vezetni az új futóművel. Próbáltam a GL-et, légrugós futóművel, formatik hajtással, és azt sem volt jobb vezetni. Hogy jobban ment a motor, oké. Volt benne egy V6, de vezetési élményre mennyire precíz és pontos. Nyugodtan nézegeted a tájad, egy pillanatra magadba tudod cippantani azt az életérzést, amit érezhetett a német, amikor ezt megvette, ezt a kocsit 92-be. 4 éves voltam, 5 éves voltam, basszus. Úgy tűnik, mintha imbolyogna az úton, pedig egyáltalán nem. Ilyen a futóművünk, puha rugóút. A sok előny mellett van egy hátránya is. A futóművünknek az pedig az, hogy nem nagyon tudjuk állítgatni. Mivel ugye sok a lengőkar, laborban van az egész kitesztelve, a geometria, minden, úgyhogy ezt ne igazán flexelgessünk le a gátló végéből, és állítsuk újra, mert nem fog működni. Nem lesz stabil az autónk. Nem olyan, mint a sima golyalábasok. Fáj, a mindenit. De jó érzés vele menni, Istenem. Még itt falu között is. Sokan használják hétköznapi autónak. A tulajdonos is arra használja, mint láthattátok, a gyerekülés hátul benne van. Fogyasztásunk az régi autóhoz híven az 10 liter körül alakul. Város között legyen 12 inkább, és hosszúban olyan 8,5. 70 literes tankunk van, egy olyan 6-700 kilométert el tudunk menni egyetlen tankolással. 10,6 másodperc a 0-100-as gyorsulás, és elvileg 200 a vége, de én 120-nál nem mentem gyorsabban. Én nem is akarok, őszintén. Jaj, mennyire szépen áll a kanyarba. A fék az, tehát jó a fék, csak régi autós jó fék. Nem az igazi, pedig elől hűtött tárcsánk van, és hátul is tárcsáink vannak, nem dob fékünk. De valahogy érzik, nehogy nem az igazi. A gáz az nagyon hosszú úton jár, én dízelhez megszoktam, hogy csak érintgetem a tetejét, itt nem lehet, itt be kell nyomni, ha menni akarsz. Csak síklasz át a bukkanókon. A kormány szöge is nagyon jó. Nézzétek meg, mennyire jó van a kazetta kialakítva, hát elől is megférzom futómű. Tökéletes, na, egyszerűen nem tudok más mondani. Ez az autó, ez egy csoda. Az új autógyártók ilyeneket kellene másoljanak. Ha valaki csinálna egy ilyen autót most, mindenki ezt venné. Komolyan. Komolyan. Én úgy vagyok, hogy nagyon szeretem a Mercit. Nagyon tetszik ez a klasszikus forma, ez a kupé forma. Sokan mondják, hogy az előző, az állólámpásnál sokkal szebb. Igen, az első lámpánk szebb, de maga az autó formája nem szebb. Nekem például az jobban tetszene. De fú, hát egy ilyennel járkálni a hétköznapokra, vagy csak élményautónak, azért meg tudom érteni, aki ezt választja. Nagyon meg tudom érteni. Egy érdekesség az ablaktörlőről, ha már itt vagyunk benn, láthattátok, hogy csak egy ablaktörlőnk van összesen. Ez úgy működik, hogy mielőtt elérne a szélére, kinyújtja a kart, hogy érjen el szépen, középen behúzza, elfordul, majd túl megint kinyújtja. Ezt csinálja gyorsítva. Figyeljétek meg! Kinyomja, visszahúzza, kinyomja, visszahúzza. Biztos, hogy köszi szépen, ha ez elromlik, de működik. Úgyhogy
mákunk van, és ettől is érdekesebb az autó, mint bármelyik másik. Ezek az irányváltások, vagy útviszonyváltások teljesen másképp érződnek benne, mint a modern autóban. A modern autó mindig olyan kemény, feszes, olyan szinte már pattog. Ez lazán átbuttyansz rajta, de minden tompítva van, minden puhítva van. A nagy rugó, a nagy gumi, a jó ülés, a futómű, minden a te kényelmedért dolgozik. Nagyon-nagyon fő szempont volt a kényelem. Hát az eszméletlenül sikerült. Eszméletlen jól sikerült. Aztán minden segít neki. Hátsó kerék, azért mégse egy Lada. Szívómotor lévén, hogy nincs meg a fordulat, érzed, hogy azért mehetne jobban is. Tölthetne az a turbó. Csináltak kompresszorost is, azt hiszem a 2.2-esből. És ugye ott az 500-as, amit már az elején is említettem. Ha valaki nagyon ki akar borulni, de cruisolni, ez a motor, ez elég. Az első gondolatom, amikor rápillantottam ezekre az órákra, az volt, hogy a BMW ugyanezt használta, ugyanebben a stílusban, a régi autóiban, csak a Merci és a BMW között annyi lett a különbség, hogy közben a Merci rájött, hogy ez már nem szép, és kicserélte. A BMW nagyon sokáig erőltette, talán egy 2016-os 7-es X3-at próbáltam, ahol még mindig ugyanilyen analóg órák voltak, ilyen kis kijelzőkkel alul, ami már azért tényleg divatját múlta, olyan mint a 80-as évekbeli kazetofon. De ez az autó fura is lenne digitális órákkal, ez így tökéletes. Sárga mánusok, jó kivirít, biztos, hogy látni fogod. És középen ott a 120, ezzel jelezve azt, hogy ez a tempón, ez meg se kottyan neki, se kanyarba, se egyenesbe. Na nézzük, félreáll az úriember, félreállt. Egy játék ezzel menni, komolyan. Érzed benne a kor hangulatát, ők nem annyira siettek, mint mi most. Nem a gyorsuláson volt a lényeg, hanem azon, hogy amikor elmész A-ból B-be, ha kicsi az út, ha hosszú az út, csak jól teljen. Mindenképp jól teljen. Ennyi volt a lényeg. És ezt nagyon-nagyon tudja. Van eleganciája, megjelenése, presztízse. És ha rendben meg van csinálva a motor, akkor ebben az autóban még bízni is lehet. Minden gond nélkül. Hát egy csoda menni vele. Eszméletlen. Eszméletlen. Itt is elég jó nagy úthibák voltak. Itt is, de... belezutyan, és megy tovább. 120 000 kilométer van az autóban. Teljesen ellenőrzött múltja van, szervizkönyve. Talán ilyenből sokat futottakat is. Volt, aki nem felejtette el, hogy volt zöldséges Mercie, és ezt is annak fogta be, de nagyon sok belőle az is, amelyikeket már megkínélnek. Nem járnak vele, csak ritkán hétvégenként előveszik. Zörög ez az benne, nyifeg, de semmi sem ropog. Nem hallod azt, mint az új autónál, hogy az egyik műanyag nyomja szét, a másikat nem. A város között érzik, hogy nem olyan hirtelen a gép, nem úgy mozog, mint a modern városi autók. Kicsit olyan lágyabb a kormány, lassabban gyorsul ki, nem annyira responsív, na mondjam így egy kicsit, hogy mintha lagolna az autó, de formára, érzésre senkivel se cserélnék itt a környéken. Lennülök a földön, ahogy szeretem. Nem tudok belekötni egyszerűen, hogy kössé bele ebbe a remek műbe. Amit tudtak, akkor technológiába, azt beletették ezekbe a modellekbe. Nagyon szép. Tetőablakunk is. Elektromos. Húzom hátra. 20 éves tetőablak is tökéletesen működik. És most csináljuk is stílbe, csak félig húzzuk le őket. Halljátok a hangját is egy kicsit.
húzassuk ki. És megjön a hangja is. Fáj, a mindenit neki. Itt ez bűvöl el, hogy suhansz vele. Tudod, hogy megnézik. Tudod, hogy mindenki csak vágyik arra, hogy egy ilyen kényelmes autóval járhasson. Gyönyörű. Nagyon-nagyon szépen köszönöm az élményt, tényleg. Ács Istvánnak még egyszer. A verdikt számomra az, hogy a klasszikus autóban gondolkodik az ember, ne spricoljon rá több ezer eurót valami hitvány autóra. Érdemes jól utána járni, ha lehet ellenőrzött múltú legyen, tudom, hogy nehéz ezekből találni, a rozsdamentest még nehezebb, de várjuk ki addig, mint István, hogy kapj egy ilyen állapotú autót, tökéletes kasznival, egy picit meg kell dolgozni a motorját, de találsz mindig egy szakembert, ha nem is azonnal, de fogsz találni valakit, aki ért hozzá. Még a körforgalomba is beengednek, ennyi. Rendőr se állít meg, a Kalasnyikovot hátulról kiveszem a csomagtartóból, tehát ez egy más érzés, ez egy teljesen más érzés ez az autó. Köszönöm szépen támogatóimnak, partnereimnek, az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, aki biztosította ezt az autót, de mindenkinek, aki hozzájárul ahhoz, hogy ezek a videók hétről hétre elkészülhessenek. A legnagyobb köszönet viszont mind mindig nektek jár, támogatóimnak, követőimnek, akik hétről hétre itt vagytok. Extra tartalmakért követhettek YouTube-on, Facebookon, Instán. Jövő héten egy számomra nagyon érdekes használt teszttel fogok jönni, addig is vigyázzatok magatokra, jó autózást kívánok nektek, sziasztok!